Hosszú idő után végre folytatódik az Ez sem a volt sorozatom. A 96 éves Ferenc bácsi után Árpi bácsi fog nekünk mesélni, és el se hinnétek, hogy milyen messze kell elmenjek, hogy oda jussak hezza. Hát úgy vagy 20 lépést már itt lakik a szomszédomba. Az Ez sem a volt második részében angyalos régi múltjáról, a faluba betörő orosz katonák modoráról, és egy nagy alig átvészelt szárazságról is beszél nekünk a 83 esztendős Barta Árpi bácsi, aki 2 gyerekkel és 3 unokával büszkélkedhet. Na, Árpi bácsi, örvendek, hogy fogadott, és hogy mesél egy-két dolgot így a régebbi dolgokról, amiket így átélt, megélt itt Angyaloson. Milyen volt ezelőtt az élet? Hát, a mi fiatal korunkban, szóval mikor én gyermek voltam, akkor kézzel kellett orodni. Kaszálós, a fehér nép jött egy sólógós, felszette a rándet, belérokta, úgy mondták neki, a kötél, azt megvettük, összeköttük, és este összeraktuk kalondjába, egy kalondjába belé ment 18 ilyen kéve. Az mi az a kalandja? Csomóba össze kellett rakni, 18 kévét így keresztesen, és a tetejre tettünk egy kalapot, hogy lássad, nem menjén belé. No, körülbelül itt történt az aratás, kaszálós. Utána aztán, amikor már 46-ban kezdődtek az aratókötözőgépek, ezek a nagyobb főbirtokosok vettek. Volt a faluban ilyen 3. No, meg voltak akkor élve az emberek, mert imádták még a napot is, amikor behozták az aratókötözőgépet. Igen, már kevesebb lett a munka. Mert ott nem kellett kaszálni, nem kellett rendet szedni, azt szépen összeköttek és kilöktek. Jöttek a gyermek és a fehér népek, gyűjtöttük, összeraktuk kalondjába fel. Szekerekre rakták a kalondját, 25-30 kalondját és féltettek egy szekére. Hozták a cséplőgép mellé, és 2 hányta, a kocsis elő, és egy kévehányó hátul. A cséplőgépnek a tetején volt az etetőláda, ott az erezgető dolgozott, egyik felül les volt kévevágó, más felül is, ez amelyik itt volt hátul a gépen, az adta ide, a kocsis vette ennek. Az erezgetőlevet nem csinált, innen húzta, onnat húzta. Akkor volt a gépen egy elevátor, amely felhordta a szalmát, az 20 méter magasra tudták felemelni. Olyan 20 méter hosszú rakták a kaszalt, csak az epibe belé volt az elevátor téve. Ott örökké kellett rakni a sarkokat, a szélet, stb. Aztán ők tapották szél, amit az elevátorig éltek. Mikor a szél úgy fújt, hogy arra felé fújt, ahol voltak az, hogy megkezdve szegények estig olyan porba voltak, hogy az arcaikra lehetett írni a porból. Aztán volt a zsákolás, ott százó hengere volt a cséplőgépnek, ott 3 gabonát csépeltek, elő, másod, és az ucsú. Az ucsúban benne volt mindenféle. Árpi bácsi, emlékszik-e, hány éves lehetett, mikor legelőször ment egy ilyen aratásra? Még jó gyermek, fiatal gyermek, lehetett úgy? 13, 12, így vittek kötelet vetni. És raktam le sorba, és rakta édesanyám, szedte, és rakta belé, és aztán egy hátul, egy öregebb ember kötözte. És a kaszás, az fiatalabb volt, az kaszált egy lehető hallgatást. Úgyhogy erősen megkönnyítette a dolgokat, az aratókötözőgép, és még a cséplőgép azért kicsit megkínoszta az embereket. 2 vagon gabonát csépeltünk egy nap. Egy nap? Egy nap, és belé volt abban számítva csak az előgabonos, a másod. Az ucsú nem. És 2 vagon gabonát hazaküldtünk a kollektív gazdaságba. Én csépeltem Angyalosonban 7 évet. Traktorista voltam. No, aztán megjöttek a C1-es kambánok. A C1-es kambánok keresztet vettek az emberek, amikor megjelent. Nem volt benne motor, traktorvittes gardán tengelyel hajtott. Ja. Az azt csinált, amit a mostani kambánok, a nagy kambánok. Hát lassabban mentünk a traktorokkal, de 3 gabonát csépelt, mint a cséplőgép, mert fenn a tetején volt egy ilyen korlát, abban voltak a zsákosok. És le az oldalán volt ilyen elevátor, az fel volt kötve ilyen korokra láncol. Megakasztották, és abban a zsákot, hogy elvette, tette belé. Akkor megrakták volt benne 7-8 zsák. Odaállott a szekér, a karokot ráreszették, a suvért kinyílt, bum, belé a szekérbe egyenes. Na, amikor ezek a kambánok megjöttek, akkor a kollektív gazdaságban az arató munka ki volt véve a kezükből az embereknek. Örvendettek, hát gondold el, mit vágyottak azok az emberek. Egy kollektivistának, egy személynek ki volt mérve egyezni. Meg kellett egyezni a cukorrépát, a takarmányrépát, a kávét, cikorja kávét. 1 hektár volt egy személynek kimérve, egyezni volt. Az 10-15 nap egyezett, ameddig az egyenlés meg. És megvan az emberek, meg vannak kimérve. Nézd meg a mezőgazdaságban, nem lesz kézi erővel dolgozni sok ember. Hát most már nem erősen. No. Ezelőtt még voltak a napszámosok, most már az sincsen.
30-40 embert fogadtak meg ezek a nagyföldbirtokosok egyezni. Azoknak enni kellett adni, és azoknak napszámot kellett adni. Egy hónapig itt voltak, vagy 30 ember, amíg az egyezni valót megcsinált. Hát volt angyalosról, mesteremberek voltak, volt vagy 3 vagy 4 jártak lassúba, gyárba. De ott a többi gyermektől a nagyig mindenki akkor mezőn dolgozott, a kollektív időben. Én 14 esztendős gyermek voltam, mert nagyapám megtanított szekeret rakni kéméből. Ő halanta, mondta, hogy hova tegyen, és mit csináljuk. Kiadtam a szekészére, és mondtam, ne gyere ki, maradj bás, a karodot nyújts ki, mert megszédülsz, vagy megrancsoló a szekeret. Lássél, maradj a közepiben, a karodot nyújts ki, és tedd oda, hogy én mondom. Úgy megraktam a szekeret, hogy olyan szekélygabonákat hoztunk be a hegyről, azt mondták, hogy Palival kirakta, és azt mondta, ez a gyermeknek. És nem hitték. Nem hitték el. Akkor ügyes volt Árpival. No, így dolgoztunk gyermekkorunkban. De hallottam egy olyat, hogy volt egy nagy szárosság. Az 47-ben volt. Azt hogy vészelték át? Az milyen volt? Nem tudom megmondani pontosan, Nem volt. melyik esztendőben volt, de én elmondom azt, hogy akkor mi volt. Egész esztendőben eső nem lett. Mindenki szar. Se takarmánál volt a morháknak, sem az embereknek gabona. Akinek nem volt annyi gabona, hogy megmarad, vagy kitartson egy évig, az aztán elmentek az erdőbe, s vágták a cserelapikot, kötték össze mind a kévét, hazahozták, s ahol tartották a marhákat tavaszig. Cserelapi volt. Tahányik cseralapit kell tegyen? Olyan gyenge volt az ökör a szomszédban, hogy a szomszéd azt mondja, által kiáltott, hogy Pali, gyere, Jóisten, megfizeti hozzá zsákot, az ökörnek a hasalat húzzuk keresztül, és emeljük, hogy tudjon felállni. Nem tudott a maga előtt felállni. Gyermekeket összeszedték, feltették őket a vonatba, és egy ember elvitte, és ott elosztott a faluba. Ide Marosvásárhely mellé. Addig voltak ott, ameddig itt lett gabona, hogy tudjanak kenyeret csinálni a gyermeket. És akkor jöttek vissza a gyermek. Aztán akkor visszahozták a gyermekeket. Ilyen lávászon, úgy mondták nekik, a kándervászon. Abból volt a nadrágocskáig, és abból volt az ink. Szegény. Úgy jöttek azok. Itt a Bikesfatakban vágtuk a zságerfahéjat, megfőzték, és olyan szép barna lett a leve. No, abban megfestették barnára, hogy ne legyen fehér, hogy ne legyen olyan koszolódó. No, abban jártunk. Abban a gyermek elment iskolába, és elment a templomba, és itthon dolgozott is vele. Úgy mondták neki, cseppük adjon. Úgyhogy az állatok, és egy évig nem ettek. Olyan szegénység volt, hogy gyermekek voltunk ott az úton oldalán, játszottunk. És a szomszéd aztán kiáltotta a gyermeknek, hogy gyere haza, azt mondja, mert vacsora halunk. Na, azt mi megvártuk a lám, hogy mit ettek. Mikor jött ki, kérdeztük, hogy mit ettetek vacsorára? Azt mondta, hogy puszkát a levivel. Puszkát a levivel. Elment a nagyobbakhoz ugye dolgozni napszámra, és nem pénzzel fizettek, az adtak egy kicsit törögúzó lisztet, adtak egy kenyére való lisztet. El volt a napszámlág. Ott nem volt olyan, hogy ezt tettünk, és azt tettünk. Augusztusban lett egy jó nagy eső, föld megállt, és a pityóka újat kötött. Olyanok voltak a pityókák télen a pincé, vagy így le kellett izélni néha héjat, nem kellett hantani késsel. Mind le kellett vakarni. Annyi száraz. Úgy pityóka. És még ott a 40-es évekből ott valamilyen háborús, valami, már én tudom, hogy itt mellettünk volt a német hadiszállás, ha jól tudom. Hát, én akkor valami még olyan fiatal gyermekecske voltam, de azért jól emlékszem rá. Mi fel voltunk menve odafél a falu végére, ugye két hegy között van a falu vége, és oda be voltunk ülve a pincébe, hogy aztán itt minket nem bánt semmi, hát itt a faluban már jól szólott a puska, amikor minket oda vitták fel gyermekeket, ők is ott voltak, akik itt voltak. Igen, a többiek a fronton, a fiatalabbak. A németek be voltak ülve, ide a szomszéd. A szomszédban, igen. Ők ugye leskelődtek ki onnatok ők átleteim, mert ott már lövöldöztek kereken az oroszok. És lesték, hogy jönnek-e fel az úton. És hát az oroszok meglátták onnat valahonnat, a túlsó oldalból, az erdőből. Beállították az oknavetőt, barátom, meg volt egy nagy körtefogó. A körtefart megjegyezte, oda az oknavetőt beállítottak. Úgy beeresztettek oda, hogy Jézus Mária, libákot mi felvoltak a körtefarra, szegények, hogy figyeltek, hogy akik leszakadva vinni. De már akkor német nem volt, mert itt a kártyán halkra futtak, elmentek. Ott a Kecskésbe aztán utolérték, ott egy nihánat meglőttek közülük, de elmenekültek, nagy rész el tudott menekülni. Aztán jöttek az oroszok, itt maradtak majdnem egy hónapig. Jó, mit azok végbe vittek, édes jó Istenek. Mentek az erdőbe partizánokat vadászni, és mikor jöttek haza, minden áldott este, itt nálunk volt egy nagy fekete epérfos, nagy anyámmal kicsi, mozgékony asszonka volt. Hoztak neki egy ilyen töltött széket, fokélit. Oda leültették, azt mondták neki, no bábuska, mutatták, hogy mit csinálni, tüzelni kellett egész nap addig, amíg jött. Hozták a disznót. Ott hányba megrülték,
Vaddisznó? Nem, a házaktól, ahol kaptak, Elmondták. megkötte a lábát, két katona húzta. Itt a bőrin lejusztak, hogy a bőrt vágták fel, telítették és a bőri megjusztak. Félszivár vágta, s rakta bele az üsbe. Tette ránthúst, egy ráncsót. Megint egy ránthúst, megint egy ráncsót, ami megtőtt. És akkor telítőtötte a vízzel. És akkor, mikor mentek ők az erdőbe, akkor nagyanyámot tették az abba a muska tüzet. Addig főzte, amíg jöttek haza. Nem is gondoltam, hogy Angyaloson ilyen menetek voltak egy tezelő. Olyan kenyérrel harcoltak az orosz katonák, hogy volt nekünk egy kutyánk, úgy hitták Tisza. És a kenyeret bédobták az estállósra csupolta közül. Hát amikor elmentek nagyobb, ami 4 ágú világos húzta, szedtek ki onnan, hogy a kutyának. A kutya keresztül szedte a kenyeret. Nem ettem még, az orosz katona harcolt vele. Na itt éltek, civilizált emberek nem voltak közülük, ilyen analfabéta buta emberek voltak. A paradicsomot levette, jót egy belőle, megharaptos, lepucolódott, végezte a dolgot benne, paradicsom között. Mondtál ott, hogy voltak olyanok is, akik hazajöttek az oroszoktól fogságba. 3 évén kevesebben senki se jut. Voltak még 4-5 éveket, de 3 év volt a legkevesebb. Angyalosok is voltak olyanok? Voltak bizony, de sokan. Volt egy katona, ügyes, magos, kemény ember volt. 100 kilón felül volt, örökké magos, kemény volt. Az ott volt Magyarországon, testere volt, a várba, a Hortinak, a izéknek, a fő parancsokoknak testerik voltak. Oda voltak igazik az ilyen magos, kemény emberek. Elfogták és elvitték őket, 5 év múlva jött haza. Ide Angyalosra? Ide, addig tartották ott 5 évig. Abból a 100 kilós emberből, mikor hazajött, 45 kiló. A bőr volt a socsont. Nem is szabadott enni adni egyszerre sokat, csak kicsit. És nem zsíros ételt. Húlt még, addig egy, hogy rögtön belé. Igen, ez ilyenre vigyázni. Na, itt szoktatták meg a foglyukat, mikor hazajöttek. A szándőről lepakolták őket, és akkor feltették erre vonatra, és itt nem tudtak leszállni. A mozóvezető megállott, és ott voltak a hozzátartozóan, leétesítették, hogy jönnek a foglyok. Lementek, szekerekkel úgy hozták haza, nem tudott hazajönni. Aztán a kollektív gazdaság az mikor megindult, hát Angyalosnak fele akkor épült. Az embereknek ugye megfogta őket a háború, megfogta az asszal, minden nem volt pénz. Rengeteg ház volt, melyik már törött eszter, végének voltak. A kollektív gazdaság, mikor megalakult 2 vagy 3 évre, Angyalosnak fele akkor épült. Volt egy mestercsoport a kollektív gazdaságban, az normára építette a házat. És akkor meg volt szabva, hogy hány normát kell bánhagyni a kollektív gazdaságban. Ez itt az építkezés. Akkor az ország meg se volt, akkor épült az Ez a ország. fele nem volt, meg ez a fele a templomtól lefelé volt 3 ház. Volt a gazdasonnak a 2 fia, elosztotta ott lefelé. Vele szemben ott kárt volt nekik. Hányos években lehetett? Hányosban volt? Ez 54-55-ben. Akkor oda le a Vasút utca, hogy menjünk le az állomásra, ott volt 2 ház. Egyik itt fejjel, legelőtt balkész felül, hogy mentél le, és legalul a kanyarba. Volt 2 ház volt. Ennyi. Úgyhogy ha azt mondom, hogy fele a falunak akkor épített, nem hazudok, mert volt olyan ház, amelyik meg volt, de romos volt, le kellett duhasztani, mást építeni, és volt olyan, amelyik kapta a házát, és házat kellett építeni. Mindenütt utca lett. Vasút utca látott, teli van. Itt lefelé itt Igen, az új utca, a Malom utca. az teli van építve, hogy semmi sem volt. És akkor ilyen volt, hogyha valami színdarabos bál volt, azért jöttek hirdetni, hogy ordibálták, hogy bál lesz, vagy valami. Nem. Nem? Honnan tudták, hogy bál lesz? Hát leértesítették az emberek egyik a másikat, aztán, de úgy, hogy körbe hirdessék a faluban, nem. És nem is kellett, mert én már akkor olyan legényecske voltam, hogy mindjárt vittek, bésoroztak, s vittek katonának. Minden áldott vasárnap Flekken és bál volt Angyalosra. A fotballpályán. Ott fotballoztak, Flekken süttek, este jöttek fel a kultúrházba, reggelig tartottak a. De minden áldott vasárnap. Na, itt volt korcsomónat, vettek, akinek jobban esett, de nem itt a pálinkát, mert meleg volt. Itták a sört, a bort, jó borok voltak. Hordóból eresztették a borsabot, úgy itták, mint az ököröbálóból a vizet. Úgy táncoltak a fotballpályán, hogy még messze rúgta a port. Elvittek a többi falukba is, ilyen vendégszereplőknek. Raktak fel a szekéres, mentünk itt. Még odafel a Tóriai szanatóriumban is voltunk vendégszereplők. Odáig szekérát nem mentek Tóriára. Olyan betegek voltak, hogy azt mondták, hogy már nem fertőzős. Azok lejöttek oda az ebédlőbe, szegények, oda volt csinálva, egy pódiuma volt, a színpad. Ott táncoltunk nekik, és ott énekeltünk, színdarab voltunk. Ilyen világot élt Csabi. Hát én köszönöm, hogy elmondta. Ő volt, börtönőr. És az egyenruháját ideadta, talált nekünk, ne látod, és lefényképezett. Hát Árpi bácsi? Az én. Én. Ja, és csak úgy felvette a börtönőr Csak úgy ruhát. felvettem, rá voltam én ott még katon. Nézd meg,
már ott még sok kép van, ezt ön csak tudni, visszarakom. Hát visszarakjuk. És akkor ez is a kocsival, ez is maga. Az igen. De a kocsi a maga jó te? Vagy a Nem, izé én volt? akkor itt dolgoztam, ide a fermán, a partfirmán, Ja, és ez a- sofőr volt. Nem, a fermában. Dacia, ezek az 1350-es Dacia. Mint láthassátok, elég kerültek a régi fényképek, csillabizáljuk, köbözgessük, hogy kik lehetnek rajta. Szelíd, ám bár visszafogott mosollyal mesél is, mutogassa nekem, hogy az egyik képen, akik jelen vannak, azok közül ma már csak ő él egyedül, hát mondanom sem kell, szorult a galuska a torkamba, aztán elé kerülnek az édesapja, valamint az ő katonaképei, szárásként ezekkel búcsúzom tőle. Na, itt van katonaképem. Jó. Melyik bácsi az? Ó, és itt addig azon meg le vagyunk fekülni. Megmondom őszintén, hogy egy-egy részletnél, amikor Árpi bácsi mesélt, hát nem es, hogy a sírás fogott, de úgy kirázott a hideg, hogy hű, ez valóban itt történt, vagy egy-két olyan érdekes dolgot hallhattam a faluról, amit eddig el sem tudtam képzelni, nem is gondoltam. És én ilyenkor ugye tudni kell, hogy én csak alibinek vagyok ott, én csak leülök, én csak hallgatom, ahogy beszélnek az idősek, mert hát erősen szeretem a régi történeteket hallgatni, főleg, hogyha a falumról van szó. Úgyhogy itt most nem is én voltam a lényeg, de ezt jól tudjátok, hanem Árpi bácsi volt, akinek a visszaemlékezéseivel és a történeteivel lettünk gazdagabbak a mai nap. Ez lett volna az Ez sem ma volt sorozatom második része. Remélem találkozunk a következő részbe, és tartsatok velem. Én Mr. Originality, azaz Csabika voltam. Tyukláb mindenkinek, és szerusztok!